Sziasztok, Bianca vagyok, a Kovász Tündér, üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai videóban a nekem bevált kovászos fehérkenyér elkészítését mutatom meg. Először leszitálunk 1 kg kenyérlisztet. Hozzáöntünk 650 g 40 fokos vizet, eláztatjuk a lisztszemcséket. Dagasszuk pár percet, majd hagyjuk pihenni egy fél órát. Hozzáadunk 230 g aktív kovászt, majd dagasszuk tovább. Hagyjuk érni 20 percet. Adjunk hozzá 20 g sót és 50 g vizet. Dagasszuk ki a tésztát. Teljesen dagasszuk ki a tésztánkat, majd egy kiolajozott kelesztőtálba hagyjuk érni fél órát. Elkezdjük termelni a levegőt a tésztánkba és feszesíteni a hajtogatások segítségével. Egy jó tanács, én mindig vizes kézzel nyúlok a tésztához, így nem fog ragadni. Én először egy laminálást szoktam csinálni, ablakosra húzzuk a tésztát, majd összehajtjuk, mint egy borítékot, és feltekerjük. Ezután pihentetjük 45 percet. Másodszor is meghajtogatjuk a tésztát, de már gyengédebben bánunk vele, nem húzzuk ki olyan nagyra. Ismét pihentetjük 45 percet. Ha hidegnek érezzük a tésztánkat, és nincs elég meleg biztosítva neki, akkor készítsünk kelesztőt a sütőnkből. Én egy edénybe körülbelül 45 fokos vizet szoktam tenni, amit beteszek alulra a sütőbe, és fölé teszem a kelesztő edényembe a tésztát. Sziromhajtással meghajtogatjuk a tésztánkat, mint a virágszirmainál, úgy megyünk körbe. Utána visszatesszük a kelesztőnkbe körülbelül 2 órát pihenni, míg legalább meg nem duplázódik. Én 2 darab kenyeret szeretnék készíteni, így elfelezem a tésztámat. Előformázzuk a tésztát, ez nem kötelező, én kenyereknél szinte mindig szoktam. Majd letakarjuk és hagyjuk egy 20 percet pihenni. Elvégezzük a végső formázást. Kilisztezett szakajtóba tesszük, hogy az illesztés felül legyen, itt jól csipkedjük össze a tésztát. Egy konyharuhával letakarjuk, és körülbelül 10-12 órára betesszük a hűtőbe kelni. Előmelegítjük a sütőt 250 fokra alul-felül sütési programon az öntött vas lábassal együtt. Kivesszük a hűtőből, és megnézzük, hogy készen áll-e a sütésre a tésztánk. Ha nyomásra azonnal visszaugrik a tészta, akkor alulkelt, ilyenkor még több időre van szüksége. Ha finoman, egyenletesen reagál a nyomásra, akkor készen áll a tésztánk a sütésre. Ha pedig az ujjunk nyoma a tésztában marad, akkor a túlkelés határán van. Kiborítjuk egy sütőpapírra a tésztát. Majd szitálunk rá egy kis lisztet. Én egy cérna segítségével szoktam bejelölni a bemetszéshez és a díszítéshez szükséges vonalakat.
Először a mintákat vágom be apró mozdulatokkal. A végén pedig határozott mozdulattal a fő bemetszést vágom be. Remélhetőleg majd itt fog szétnyílni a kenyerünk. Betesszük a forró öntött vas lábasba és rátesszük a fedőt, egyből csendesítjük 250 fokról 180 fokra, így sütjük fedővel 1 órát. Én ezt a sütési módot szeretem legjobban, mert így nem lesz olyan vastag kérges a kenyér. Ha letelt az 1 óra, levesszük a fedőt, vagy teljesen kivesszük a lábasból, és még hagyjuk addig sülni, míg nem kap egy kis színt, ez körülbelül 10 perc. Ha megsült a kenyerünk, rácsra tesszük, hogy ne párásodjon be az alja, és hagyjuk hűlni. Ha kihűlt, szeletelhetjük. Természetesen mi nem tudtuk kivárni, hogy kihűljön, de utána sokkal könnyebb szeletelni. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni és kommentelni.